Köszöntök mindenkit, Csongor Istvánnak hívnak. Ejtsünk néhány szót talán az archiválásról. Gondolom mindenkinek van otthon régi VHS felvétele, Digital 8, Mini DV. Mi ebben természetesen segítünk, hogy ezek DVD-re kerüljenek. Talán mutatnám is azt, hogy milyen adathordozókról lenne szó. Amint látjuk, többféle variációban léteznek ezek. Az otthonunkban ugyebár ezek porosodnak, vagy el vannak zárva, régi felvételek. Az analóg dolgok azok olyanok, hogy anélkül, hogy használnánk őket, természetesen így is romlanak a minősége, romlik a minősége pontosabban. Viszont ha ezeket feldolgozunk és digitalizáljuk, attól kezdve ez a romlás megszűnik. Elhozzátok hozzám az anyagot, megcsinálom DVD-re. Lehet választani menüket, természetesen egyedi módon megtervezve, borítót, egyértelműen a korongot is, és látványosan meg lehet őket csinálni, kisebb helyen elfér, és könnyen kezelhető. Hozzátok el hozzám az anyagot, és megcsinálom. Sok szeretettel várok mindenkit, szevasztok!